Sziasztok, én Bennett 5 vagyok, és itt a következő FIFA 12 videóm. Videón kívül játszottam megint egy meccset, azt döntetlen lett, megint 2-2. Ami idegesít engem, egyfolytában döntetleneket játszok. Nem baj, szép volt Ronaldo. Hogy ki vagy te? Ne! Mi volt az Ronaldo? Az hogy hagyhattad te ki? Öcsém, ilyet se láttam még, hogy kihagyja ilyet. Azt meg ellökték. Jó van, csajoljunk. Hát így játszatok, akkor én is így játszok. Nem lőzte gólt. Mondom, nem lősz gólt. Mi? Ó, hogy? Megszabad. Menj, Kaká, menj! Menj! Kaká, lassú, hogy az meg. És nem bírom becsúszni neki a végre. De Kaká, hogy nem bírsz passzolni? Milyen szép sarkolás volt az. Most annyi időm nincs a videózásra, most hogy gyorsan előkapom a telefonom, beértem gyorsan a FIFA-ba, csak játszok gyorsan egy videót, mert közben kint nekem, meg így hát annyira nem érek rá ma. Remélem ez a FIFA is tetszeni fog nektek, mint a többi. Mit csinálsz, Casillas ott? Na akkor Kaká. Guay, menj. Megtol. Be... passzolás akart lenni. Jó van, ezért legalább te jó vagy. Kaká! Áj, de szép volt az a lövés. Jó van, Benzema, nem baj. Menj Ronaldo, de ha ezt is kell, hogy én lecserélek, komolyan mondom. Hogy nem bírsz te jól lőni? Dúzi kapus. Fasz! Hogy balfasz a Cristiano Ronaldo. Mondom, hogy balfasz a Ronaldo. Félidő és 0-0. Ah, akkor most jövünk szépen majd egy gólt, vagy talán kettőt. Hol van? Okay.
Akkor játszunk, én is így játszok, hogyha tényleg tök. Nem baj, Kaká, te szép baszkodotál. Megy, vissza. Bepassz. De oda passzolod embernek. Ó, Ronaldo, hogy lassú vagy. Jó, de te nem tudsz játszani. Modric. Még fejelni se tudsz. Nem baj. Ne! Keresztléc! Ne! Modric! Mi bajod van? Beadásba lesérültél, vagy mi? Mi az? Mi bajod van, Modric? Nagy combizomszakadás. Hát akkor menjél be egy Sahin. Ahaj. De miért kellett neked lesérülnöd? Jó van, Ronaldo. Jó van. Aj, Modricnak, hogy abban a beadásban le kellett sérülnie. Fú, Modric. Itt jó játszol. Hát igen, vannak ilyen bajok is, amit látjátok, de nekem is vannak ilyenek. Gyerünk! Marcelo, gyerünk! Nem fáradt ő. Bír még futni. Ez az. Egy gólt hogy fogjak már? Nem. Mi a? Fasz? Hogy káncsoljon már ki? Fú. Elhiszem. Gyerünk! Lett volna, ha érkezett valaki ott. Vagy érkeztek volna ott. Ki? Vissza akkor. Ez nem lesz 0-0. Nem lesz ez X. Köszönöm, szöglet, na. Így gyorsan berúgom. Na. Hát, vége ennek a meccsnek. 0-0 lett. És ennek a videónak is vége.
Ha tetszett a videó, lájkoljatok, én Bennett 5 voltam. Sziasztok!